Nincsenek olyan periódusok, olyan állapotok az életünkben, ami már elviselhetetlen, akkor nem feltétlenül teszünk meg lépéseket. Úgy kell elképzelni, mintha a szenzoraink így felfokozódnának, és olyasmikre is nyitottabbá válunk, olyasmikre is érzékenyebbek leszünk, amire addig nem gondoltuk volna, hogy ez boldogságot vagy örömet okoz. Úgyhogy kell a szorongató helyzet, kellenek sokszor, nem kellenek a traumák, de ha már megtörténik, akkor érdemes velük foglalkozni, érdemes dolgozni velük, érdemes őket feldolgozni, mert egy sokkal jobb helyre lehet eljutni általuk. Szerintem nekem az egy nagyon nagy segítsége az írásban, hogy jóba vagyok saját magammal, hogy igazából úgy kíváncsi vagyok minden érzelmemre. Kell felelősséget vállalnunk, igen, az olvasóért, hogy amiről én beszélek, azt én már átéltem. Az már bennem helyre van rakva. Pont ez az ígéret ahhoz, hogy te is helyre fogod tudni rakni. Lehet ezt helyre lakni. Van utána még élet, lehet tovább menni. A negatív tapasztalatok megélése és feldolgozása mindannyiunkat érint az életünk során. De biztos te is tapasztaltad már, hogy olykor ezek a negatív élmények mégis pozitív energiává változtak. Egy olyan energiává, amely segített végigvinni egy alkotói folyamatot, vagy akár bármilyen cél elérését. Felmerül a kérdés, hogy vajon tudatosan pozitív energiává változtatható-e a negatív tapasztalat. Terék Anna pszichológussal, költővel arról beszélgetünk, hogy a traumafeldolgozás és az ihlet hogyan függ össze, hogy hogyan éljük túl a fájdalmat, és alakítsuk át alkotói erővé. Én Ágoston Enikő Anna vagyok, ihletkutató irodalomtudós. Hónapról hónapra alkotókat, kutatókat hívok meg magamhoz, hogy együtt közelebb kerüljünk a kérdéshez, hogy mit jelent az ihlet ma. Nagyon örülök, hogy eljöttél hozzám, Anna. Én most az elmúlt hetekben nagyon sokat gondolkoztam, mivel ugye azért hívtalak meg, hogy arról beszélgessünk, hogy a traumákat hogy lehet valami fajta alkotói energiává alakítani, valami pozitívvá. És elgondolkoztam a saját alkotói életemen, igaz, hogy én nem verseket írok, de elgondolkoztam, és rájöttem, hogy volt 3 fontos pont így az elmúlt 6 évemben, amikor valami rossz történt velem, de hogy ha nem történt volna meg az a rossz, akkor lehet nem születik valami nagyon jó, valami nagyon fontos a fordulópont az életemben, valami alkotás. Csak nagyon röviden elmondom ezt a 3 esetet, annyira nem megyek bele a részletekbe, de hogy az első az volt, hogy olyan 4-5 évvel ezelőtt volt egy szerelmi csalódásom. És akkor engem az nagyon megviselt. És képzeld el, hogy tényleg egy ilyen nagy érzelmi súly nehezedett rám, nagyon nehezen dolgoztam föl 1,5 éven keresztül, de valamiért, ahogy megtörtént ez a úgynevezett ilyen mégis trauma, utána eltelt egy hónap, nagyon mély szenvedéssel, de valamiért mégis felszabadult bennem egy energia, amit elkezdtem beletenni egy tanulmányírásba. De minthogyha végül is ugye a haragból szabadult volna fel, mert akkor beindul egy ilyen mechanizmus az emberben, hogy valahogy akkor tudja túlélni ezt a fajta csalódást, hogyha elkezd haragudni arra az emberre. És ez a harag, ez átalakult egy ilyen energiává, és egy olyan tanulmányt írtam, amire nagyon sok pozitív visszajelzés érkezett, és megalapozta a szakmai előremenetelemet. Aztán eltelt 2-3 év, és az egyik barátomban csalódtam egy nagyot. És akkor volt, hogy el szerettem volna menni Európán belül egy több hónapos kutatói útra, de ez a csalódás bennem annyi energiát és bátorságot ébresztett fel, hogy úgy döntöttem, hogy én elfogadom az ausztrál meghívást, ahová először nem mertem elmenni, hogy a világ másik felére elmenjek kutatni 3 hónapra, és valamiért mégis annyi erőm lett emiatt a negatív tapasztalat miatt, ami egyébként szintén egy fél évig fájt nekem, mire tényleg így megbocsájtottam, megértettem, hogy felültem a repülőre, elmentem, végigcsináltam azt a 3 hónapot, és egy nagy átváltozáson mentem keresztül. A harmadik eset pedig az volt, aminek köze is van ehhez az interjúsorozathoz, hogy valamiért a belső életemben krízist éltem meg. Ami nem egy külső krízis volt, hanem belül éreztem úgy, hogy valahogy rossz irányba megyek.
szakmailag, hogy gépiessé vált a munkám, hogy már nincs benne ihlet, ami nem látszódott kívülről, nem látszódott a szövegeimen, de én már nem éreztem nagyon jól magam. És éreztem, hogy ez nem jó irány, változtatnom kell, és akkor valahogy egy hatalmas üresség volt bennem, és ez az interjúsorozat mégis így elkezdett így kinőni. Ami egyébként, mióta elkezdtem, meg is változtatta az életemet, és a szakmai területen is még jobban teljesítek, mint akkor, amikor már ilyen gépiessé kezdett változni a túl sok munka után. Na és nagyon örülök, hogy te most itt vagy, mert arra is gondoltam, hogy most a veled való beszélgetésben jobban meg fogom érteni ezeket a mechanizmusokat is, hogy miért van az, hogy valami nagyon rossz történik, ami tényleg hosszan nyomaszt valakit, és születik belőle valami olyan erő, valami olyan alkotás, ami egyébként lehet, hogy csak simán pozitív hatásokra nem született volna. Mi történik ilyenkor pszichológiailag, így általában véve? Hát először is köszönöm a meghívást, én is nagyon örülök, hogy itt lehetek veled, és beszélgethetünk. Nagyon nehéz változni, és igazából, hogyha nincsenek olyan periódusok, olyan állapotok az életünkben, ami már elviselhetetlen, akkor nem feltétlenül teszünk meg lépéseket. Akkor, amikor valahogy krízisben vagyunk, valami olyan nehéz időszakot élünk meg, ahol sokszor felmondja az addigi megküzdési mechanizmusaink, megoldásaink a szolgálatot, akkor nagyon érezzük, hogy élünk. Tehát, hogy valahogy nagyon meg tudjuk érezni az életnek a végességét egy rossz periódusban, akár egy gyász miatt, akár egy barátság vagy egy kapcsolat elgyászolása miatt. Megérezzük, hogy élünk, és valahogy föl tudunk töltődni. Nagyon-nagyon értékessé válik mind a saját időnk, mind a saját életünk, és képesek leszünk olyan döntéseket hozni, mivel meg tudunk változtatni mindent. Tehát, hogy változni nem könnyű. Ezt nagyon sokszor mondom szülőknek is, amikor próbálják óvni széltől mindentől a gyerekeiket, hogyha nem szorong a gyerek, nem érez stresszt, nem él át stresszt, akkor nem fog tudni változtatni, vagy nem fog tudni soha felbátorodni, és egy újabb lépést megtenni, egy újabb szintre lépni. Nem fogja soha megélni azt, hogy elviselhetetlen a helyzet, és kell, hogy változtassak. Szerintem nagyon nehezen, minél öregebbek vagyunk, annál nehezebben tudunk változtatni, annál rosszabbul tűrjük azt, hogy változzon körülöttünk valami, de a változás elkerülhetetlen. És ha nincsenek ezek a szörnyű periódusok az életünkben, akkor nem tudunk fejlődni. És igazából én ezt nagyon sok kliensemnek mondom mindig, hogyha visszatekintünk, bármilyen szörnyűségen is mentünk végig életünk során, nem azok a személyek lennénk, akik most vagyunk, ha ezek a traumák, a különböző elviselhetetlen élethelyzetek nem történtek volna meg velünk. Tehát, hogy nem az a lényeg, hogy minél több traumát begyűjtsünk, nem attól lesz valaki nemes és jó ember, viszont nagyon jó állapotba lehet kerülni, hogyha ezeket a traumákat már feldolgozza az ember. Van egyfajta poszttraumatikus növekedés, amit egyébként kutatnak tudósok, pszichológusok, hogy is jön ez létre, vagy hogy lehet ezt elősegíteni, de valóban ez a megfigyelés létezik, mert hogy létezik maga az effektus, hogy miután valaki megdolgozik egy traumatizált időszakot az életében, valahogy más átrendeződik az értékrendje. Egy nagyon sok háborús traumát átélt, akár veterán, akár civil számol be arról, hogy miután az egészet feldolgozta, vagy akár rákos megbetegedésben lévő ember is nem feltétlenül gyógyult ki, de hogy így kibékült az állapotával, megbékélt a haldoklással, elkezdi azt becsülni, hogy milyen szép színű a fény. Vagy hogy mennyire jó érzés valakinek fogni a kezét. Tehát, hogy nem is az, hogy apróságoknak kezdünk el örülni, sokkal inkább így úgy kell elképzelni, hogyha a szenzoraink így felfokozódnának, és olyasmikre is nyitottabbá válunk, olyasmikre is érzékenyebbek leszünk, amire addig nem gondoltuk volna, hogy ez boldogságot vagy örömet okoz. Úgyhogy kell a szorongató helyzet, kellenek sokszor, nem kellenek a traumák, de ha már megtörténik, akkor érdemes velük foglalkozni, érdemes dolgozni velük, érdemes őket feldolgozni, mert egy sokkal jobb helyre lehet eljutni általuk. Nem lehet, hogy ilyenkor az történik, hogy végül is, mint hogyha az életenergiáinkat veszélyeztetné valami, és ezért elkezdünk erre jobban figyelni, hogy bennünk van valami fajta erő. És ahogy ugye biztonságos állapotba kerülünk megint, jobban értékeljük ezt a fajta erőnlétet, nem? Hát, hogy találkozunk a határainkkal, amiket nem mi akarunk meghúzni, hanem valaki körénk húzza őket. Vagy például, ha egy másik emberrel valahogy a kapcsolatunk nem tud működni,
akkor is azt érezzük, hogy nincs rá kihatásunk, tehát hogy nem tudunk mindent kontrollálni az életünkben. Nagyon rossz az, hogyha a másik embert kontrolláljuk az életünkben, de ugyanígy ez rossz érzés, amikor azt érzem én, hogy mivel a másikkal nem közösek a szándékaink, legyen az akár egy kollega, legyen az akár egy barát, legyen az akár a párunk, onnantól kezdve én be vagyok korlátozva, hiszen nem élhetek úgy, ahogy én szeretnék. És amikor ezzel úgy szembesül az ember, akkor utána nagyon nagy életösztön indul el. Nagyon nagy változások indulnak el. Tehát, hogy én egyébként is sokszor éltem ezt meg a 30-as éveimben, hogy így nagyon átváltozik minden, nagyon átváltozik az, hogy hogyan állok hozzá dolgokhoz, hogyan állok hozzá probléma megoldásokhoz. Áttevődnek hangsúlyok, áttevődik az értékrendben, vagy átrendeződik az értékrend, és valahogy az ember elkezd jobban kiállni saját magáért, a saját szabadságáért. Felnőttebbek is vagyunk már, mint 20 évesen, és akkor valahogy jobban is látjuk azt át, hogy mit szeretnénk, hogyan szeretnénk. Ugye kellenek ezek a krízisek. A krízisek általában vannak normatív krízisek, amiket az élet hoz magával, tehát hogy minden egyes életkornak megvan a maga fő krízis, amivel meg kell küzdeni. Ha ezzel sikeresen megküzdünk, jön a következő krízis, tehát hogy ilyen vidám az élet. És vannak az akcidentális krízisek, amik esetlegesek, tehát hogy baleset, árvíz, kiszámíthatatlan dolgok, pont az a része az életünknek, amit nem tudunk kontrollálni. És hát azzal is előbb-utóbb meg kell küzdeni, mert nagyon rossz az, amikor leállt az életünk, és nem tudunk mozdulni sem erre. Hogyha most fogalmilag megpróbáljuk határozni, tényleg meghatározni, hogy mi a trauma, mi a krízis, tehát itt van különbség, és hogyan, tehát mikor beszélhetünk traumáról például, mert most emberek azért ezt a fogalmat is sokszor úgy használják, hogy fú, mennyire traumatizált, most nem tudom. Igen, ez azért nem valami, ez a film mennyire traumatizált, és akkor azért a trauma, ahogy most te beszélsz róla, ez egy sokkal súlyosabb dolog. Igen, ez egy sokkal súlyosabb. Krízisnek azt szoktuk nevezni, amikor valami olyasmi történik, amihez a hétköznapi megoldási mechanizmusaink, megküzdési mechanizmusaink nem elegendőek. És úgy érezzük, hogy kifogyunk az összes ötletből, kifogyunk abból, ami a tarsolyunkban van. Tehát, hogy mindannyiunknak vannak megküzdési mechanizmusai, amiket a családtól örököltünk, vagy tanultunk, a környezettől lestünk el. Ez ugye a szocializációnknak a része, az érésünknek a része. Különböző megküzdésünk van arra, hogyha eszünkbe jut, hogy elfelejtettük meghosszabbítani a személyigazolványunkat. Vagy nem tudom, olyasmivel állunk szembe, hogy előttünk a szakdolgozat, de még 3 szigorlaton is túl kell előtte esni, és amúgy is kéne még egy nyelvvizsga, és még nem tudom én, anyámnak is elvárásai vannak, apámnak is, és nekem is lenne még kedvem valamit csinálni, és így túl sok, és bepánikolunk. Krízisnek tehát azt nevezzük, amikor az ezekre megszokott reakcióink felmondják a szolgálatot, és tehetetlenek vagyunk. Egyre inkább szűkül be a tudatunk. Egyre inkább csak a problémát látjuk, és nem egy idő után lebénulunk. Tehát, hogy nem tudjuk, mit kell csinálni. Például ilyen esetekben a pszichológusnak az is a feladata, hogy olyasmire is emlékeztesse a kliensét, hogy most menjen le és tusoljon le, igyon egy forró teát, és ne felejtsen el vacsorázni. Tehát, hogy ennyire be tud szűkülni egy krízis állapotban a gondolkodásunk, elfelejtünk enni, elfelejtünk tusolni, elfelejtjük ellátni a gyerekeinket. Tehát, hogy pont ez a lényege, hogy maga a probléma átveszi a gondolataink felett az uralmat. Ha ez a krízis megoldódik egy hónapon belül, fél éven belül, akkor semmi gond nincs. Még hogyha segítségre is szorul az ember, ha ez a krízis továbbra is fennmarad, és az általa okozott tehetetlenségérzése fennmarad, akkor beszélünk már traumáról. Tehát, hogy trauma az, amit a meglévő mechanizmusainkkal nem tudunk megoldani, segítséggel sem tudunk megoldani, és nem tudunk kimenekülni ebből a helyzetből. Akár egy, nem tudom én, árvíz történik, elönti a házat, vagy a vörösiszap, amikor történt, tehát, hogy ott halál is volt, félelem is volt, az emberek az otthonaikat vesztették el, a vagyonukban esett kár, tehát, hogy mindent átított, akár a víz, akár ilyen helyzetben a vörösiszap, és hogy ez egy olyan helyzet, amire nem elég az, hogy jó, hát majd megveszek egy másik tévét, vagy majd építek egy másik házat, mert hogy itt sok szinten egyszerre történt olyan veszteség élmény, amit képtelenség egyik napról a másikra megoldani. És akkor olyankor, amikor tényleg van egy ilyen helyzet, amikor nem tudunk mit tenni, akkor utána nyilván ennek van egy vége is, nem? Tehát amikor megszűnik ez a tehetetlenség, viszont a lenyomata megmarad. Igen, de hát ez is embere válogatja, tehát hogy vannak olyan emberek, akik alapjáraton úgy vannak összerakva, hogy így bármi szörnyűség történik velük, valahogy át tudnak libbenni rajta. Tehát, hogy annyira jók a megküzdési mechanizmusaik, annyira jól összetett a személyiségük, úgy van konstruálva,
egyszerűen ilyen hozzáállást örököltek, vagy neveltek beléjük, a fene tudja. Tehát, hogy nincs erre törvény, hogy egy adott nevelési stílus ehhez vezetne, hogy egy jól működő személyiséget hozzunk létre a gyerekünkben, hanem vannak emberek, akik valahogy nagyon könnyen tudnak venni borzasztó traumákat is, és maguktól ki tudnak belőle vicckelni, maguktól fejlődnek is tőle, be tudják ezt illeszteni a saját életük folyamatába, nem fagynak le, nem állnak meg. Vannak emberek, akik viszont egy apróbbnak tűnő traumától is teljesen felborul az egész életük, szétesik a személyiségük. Tehát, hogy nagyon, nagyon változékony ez is, hogy ki hogy van konstruálva. Ettől függ az is, hogy mennyire tud benne maradni valaki, vagy mennyire tud kilépni belőle valaki. Kell-e segítség, nem kell segítség. Hogy akkor ez összefügg a rezilienciával? Igen. És hogy akkor az végül is inkább egy ilyen adottság, nem? Tehát, hogy lehet, hogy nem feltétlenül, lehet ez tanult is igazából, hogy mire készítjük fel a gyerekünket. De ennek nagyon-nagyon sok tényezője van. Társadalmi helyzet, szocioökonómiai státusz, mit örökölt, mit tanítottunk neki, egyébként mennyire érzékeny. Tehát, hogy sorolhatnánk, nagyon-nagyon sok mindennek kell ahhoz együtt állnia, hogy például egy ilyen személyiséggé váljon az ember. Ezért mondom, hogy nincs ilyen arany középút, amit hogyha követünk, akkor a gyermekünk reziliens lesz eléggé, és megnyugodhatunk. És azt megkérdezhetem tőled, hogy te magadat milyen embernek sorolod be? Tehát, hogy te hogy küzdesz meg a traumákkal? Mert azért nagyon sok traumát dolgozol fel a szövegeidben. Hát a fenet ugye szerintem annyira nem vagyok reziliens. Nagyon sokszor estem kétségbe, vagy adtam föl, vagy voltam úgy, hogy hát innen menni is tovább, és nem is kéne tovább küzdködni. Nem tudom. Nem vagyok egy olyan nagyon erős típus, nagyon sokat szenvedtem régen. De sok szenvedés aztán ad egyfajta rutint, meg öregszik az ember, akkor kevésbé tart már annyira fontosnak minden. Tehát, hogy szűkül be az is, hogy a világból mit tartunk fontosnak, vagy hogy az én értékrendemet mennyire tudja mondjuk egy külső hatalom, vagy egy külső erő megbolygatni, vagy megbántani engem. Ez se egy jó út feltétlenül, mert lehet, hogy az ember nagyon csak belül él, befelé él, és nem annyira a társadalomban, de nekem ez a megoldásom. Csak azért is kérdezem, mert tényleg felhasználod a traumáidat is a verseidnél, mások traumáit is, meg a sajátodat is. Hogy akár csak mondjuk most így a kirakottak itt a polcon, amik itt vannak nálam, a legerősebb tényleg ez a legutóbbi köteted, a Háttal a napnak, hogy ebben egy gyászfeldolgozásnak a lenyomatát láthatjuk végül is, hogy az édesapádnak a halálát hogyan dolgozott fel. Ez ilyenkor, amikor mondjuk akár csak ennél a kötetnél van ez végül is ez a trauma, mert akkor ezt nevezhetjük traumának, nem? Hogy ezt az anyagot, ebből az anyagból te mégis valahogy úgy energiát nyertél ki, hogy ez egy ilyen rendszerbe állítható dolog legyen, ez egy műalkotássá váljon ez a trauma. Tehát nekem ez olyan, mint hogyha a traumádból nyerted volna ki az inspirációt. Tehát, hogy ilyenkor mi történik? Erre nagyon kíváncsi vagyok. Hogy tényleg történik veled valami, és akkor ez hogy megy át egy folyamaton, amikor azt mondhatod, hogy na most itt volt az ihlet ebben a trauma feldolgozásban mondjuk. Maga ez nem traumafeldolgozás volt, ez a megdolgozott trauma után írt szöveg, tehát hogy a traumafeldolgozás az szerintem soha nem aktívan akkor történik, amikor az ember már könyvet ír róla, hanem utána. Vagy ment, hogy előtte és utána írja meg róla az ember, vagy utána kezd el belőle alkotni. De hogy így igazából nem tudom, nekem akkoriban csak ezen járt a fejem, nem is az, hogy apukám meghalt, tehát hogy nem az okozott traumát, sokkal inkább az alkoholizmus, amiben fel kellett nőni, meg ami aztán elég jól ki is szivárgott az életünkből, tehát hogy apukám utolsó éveiben nem fogyasztott annyi alkoholt, vagy hát így nagyon jól normalizálódott otthon a helyzet, és egy ilyen boldog családdá váltunk újra, mivel megszűnt ez az alkohol probléma, vagy hát félretevődött egy ideig, óráig. És nekem inkább az volt az izgalmas ebben az egészben, mert az volt a legszomorúbb az egészben, hogy ő meghalt, és akkor ugye meghal valakink, akkor hozzuk fel az emlékeket, gondolunk vissza, vagy hát maguktól előbukkannak az emlékek. Nekem ez nagyon egy olyan pillanat volt, hogy így megfagyott körülöttem minden, és ugye egyszerre láttam mindent, ami megtörtént velünk valaha. Tehát ugye a 89-es emlék, a 97-es emlék, minden valahol ott nagyon nagyon egyszerre körülöttem volt, ilyen nagyon-nagyon érdekes, mint hogyha az ember kicsit így megkettőződne, vagy megtriplázódna a saját bőrén kívül is.
És akkor láttam meg azt, hogy van egy lyuk a mi életünkben, amikor mi az alkoholizmus alatt nem beszéltünk apukámmal, mert hogy apukám meg én nem beszéltünk 10 éven keresztül, vagy hogy, és hogy az mekkora űrré vált, vagy hogy az mennyire jelentős űr lett akkor, amikor az ember az elvesztett szeretett személlyel kapcsolatos emlékeit próbálja előhozni, és egyszer csak ott van egy lyuk. És engem ez a lyuk volt az, ami így főleg inspirált arra, hogy egyáltalán gondolkodjak ezeken a dolgokon, próbáljam valahogy helyre rakni őket, gondolkodjak az összes olyan rossz emléken, amire nem szerettem visszagondolni. És akkor ezekkel valahogy az ember minél jobban szembesíti magát. Egyébként is a gyász ez egy olyan furcsa tudatállapot, ahol a szomorú és a vidám is nagyon szépen megfér egymás mellett, és valahogy az utólag a szörnyű pillanatok nem annyira szörnyűek már. Tehát, hogy azzal, hogy apukám meghalt, sajnos adott egy ilyen életérzést is, hogy többi olyan cirkusz nem lesz, mint gyerekkoromban, hiszen meghalt. Ez egy nagyon, nagyon rossz érzés. Meg egy nagyon jó érzés. Tehát, hogy ad egy őrült nagy felszabadultságot is. Ad egy nagyon nagy bánatot is, hogy de miért kell ezt érezni. Miért kellett ennek így történnie. És a két különböző érzés egyszerre való megjelenésénél van egy olyan feszültség, amiből az ember elkezd már tudni visszafejteni dolgokat, vagy visszafejteni érzelmeket. Miért úgy történt, hogy történt, mit kaptam én ettől, mitől lettem megfosztva ezáltal. És hát ennek a munkafolyamata az, ami végül eljuttatott oda, hogy azt a feszültséget megfogalmazni, vagy azt a hangulatot megfogni, amit akár egy gyászfolyamat ad, amit akár az alkoholizmusban felnőtt ember tud érezni, amit gyerekkorából hoz az ember pedig már felnőtt, az milyen hatással van akár a párválasztására, akár a felnőtt életére, tehát hogy ezt nem úgy kell elképzelni, hogy meghalt apám, és én így inspirálódtam, sokkal inkább a gyász feldolgozásnak a folyamata adott ötleteket, amiket végig akartam gondolni. És miután már végig gondoltam, akkor valahogy annyira ez volt akkoriban a fejemben, annyira ez a téma foglalkoztatott, hogy olyan magától értetődő volt, hogy akkor erről fogok írni. Tehát, hogy mindig van valami központi téma, ami a fejemben működik, és akkor arról szeretnék valamit mondani. Valamelyik interjúban mondod, hogy nem lehet úgy a zuhanásról beszélni, miközben zuhan az ember, csak amikor földet ér, akkor lehet aztán beszélni arról, hogy milyen volt a zuhanás. És ez így, mintha összekapcsolódna ezzel a távoli perspektívával is. Tehát amit most elmondtál, hogy így mindent egyben láttál, és hogy mintha megtöbbszöröződött én lett volna. Egyébként ez a tücsök zenének az alkotói helyzete. Az első pár vers, a nyitány, az pont erről szól, hogy az életnek az emlékei így körülveszik az alkotót, és mindent egyben lát egy olyan pozícióból, ami egy ilyen én feletti pozíció, és egy különböző énekbe belelát az élet különböző pillanatai, mindegy különböző én. És ezt így egyben tudja szemlélni. Tehát ő egy olyan én pozíció, ami egyben lát mindent. És hogy amit most elmondta, ez nagyon szépen így színre viszi az ihlet állapotát. Tehát akkor lehet, hogy valóban tehát a feldolgozott, a trauma feldolgozásnak a vége felé van egy ilyen pozíció, nem? Igen, tehát az, amit én mondtam, az inkább nagyon közeli volt. Tehát ugye akkor nem azt éreztem, hogy hú, rálátok mindenre, hanem nagyon közel jött minden. Igen. Nagyon egyszerre történt minden. Nagyon élénken megjelent ez, hogy nem tudom, én 80-hányban ülünk a tengerparton, és ülök apám karján, és fényképezkedünk. Olyan volt, mint a most történet. Tehát ugye nagyon-nagyon intenzív volt, nagyon-nagyon közeli volt. Nem azt éreztem, hogy na végre átlátok mindent. Ez egyébként egy nagy vágy, amin ebben reménykedek, hogy meghalunk, és akkor így végre megértünk mindent, hogy mi miatt történt minek mi volt az okozója, miért lett az a pont a folyamánya. Ezt így nagyon vágyom, nagyon szeretnék mindent megtudni majd egy nap. De hogy nem ez az életérzés volt, inkább az, hogy úgy megrohan minden, és egyszerre történik minden. Úgyhogy sajnos ez nem volt jó érzés. Másrészt viszont nagyon jó érzés volt, mert ezek olyasmik voltak, amiket jó volt újraélni. Mintha újra ott lennék a tengerparton, mintha újra gyerek lennék, amikor még nem volt semmi baj. De hogy most mondtad például ezt az űrt, hogy azt az űrt akartad ott kitölteni, ami üresség volt az életnek, így ahogy áttekintetted az életet, ott volt ez a kitöltendő rész, és hogy ehhez születtek végül is ezek a versek, hogy nagyon érdekes egyébként, nem tudom mennyire volt ez tudatos, de hogy a kötetben végig ott van ez a megszólítás. Mint hogyha valami
megfoghatatlan próbálnál megszólítani, és közben folyamatosan úgy is identifikálod a megszólaló hangját. Tehát a kettő kölcsönösen egymás függésében van, és úgy épül fel az egész vers. Egy egész kötet. De te mások traumáiról is írsz végül is, nem csak a sajátodról. Például a halott nőkben különböző nőknek a történetei jelennek meg a verseidben, vagy az új verses kötetedben, ami még nem jelent meg. Nem tudom, ezt el lehet árulni, hogy a Jég lesz a címe, és a háborúnak a traumáit írod meg különböző embereknek a szemszögéből. És arra lennék kíváncsi, hogy amikor másoknak a traumáit dolgozott fel, akkor az rád hogyan hat? Tehát, hogy mint egy ilyen médium, hogyan szivárogtatod át magadon ezeket, vagy hogyan fogadod be, és hogy adsz nekik nyelvi formát? Hát ehhez van egy jó történetem, amikor én Örkény ösztöndíjas voltam, akkor Radnóti Zsuzsa volt a mentorom. És volt nekem egy elképzelésem, hogy miről írjak, de mondta Zsuzsa, hogy ez teljesen hülyeség, találjunk ki valami mást. És akkor addig gondolkodtunk ketten, hogy természetesen egy ilyen háború utáni helyzetből kibontakozó történet lett végül, amire mind a ketten rábólintottunk, és hát ott volt egy veterán, aki a maga múltjával, meg mindenfajta traumáival küzdve próbál visszailleszkedni a társadalomba, és egy ponton megkattan, tehát hogy előjön egy trigger által a posztraumatikus stresszavara, és átveszi az agressziója az irányítást. És nagyon sokáig így szenvedtem, hogy én nem tudok agresszív lenni, én olyan kedves vagyok, én olyan rendes vagyok, nem tudom ezt megépíteni. És a Zsuzsa mindig mondta, hogy magadból építed a karaktereket, tehát hogy az összes karakter te vagy, a saját múltadból veszed elő, a saját érzelmeidből veszed elő, ahogy aztán a színész is úgy veszi elő a karakter megformálását, úgy kezdi el, hogy előveszi a saját emlékeit, a saját fájdalmait, saját érzelmeit, a saját tapasztalatai alapján jelenít meg egy-egy érzelmet. Ezt csinálja a szerző is, ezt csinálja az író is, és ott például ugye ki kellett építeni egy agresszív karaktert, és egy ponton átpillenve én olyan jó agresszív lettem, és úgy élveztem is, vittem a Zsuzsához, olvastam neki, ő is úgy élvezte, és én nagyon boldogok voltunk, hogy milyen jó agresszív karaktert tudtam kiépíteni, és hát ez így tök jó is volt, befejeztem a drámát, átolvastuk, átjavítottuk, letettük, és akkor telt múlt az idő, és én úgy éreztem, hogy nem tudok írni, itt ez az agresszív állat bennem. És hogy ez így előjött, és én most már nem az vagyok, aki előtte voltam, de hát végül is ezt magamból hoztam ki. Rossz érzés volt erre rádöbbenni, hogy bennem van egyébként egy ilyen agresszív állat, és tudnék akár ilyen is lenni, hogyha ezt az állatot szabadon engedném. És akkor felhívtam a Zsuzsát, hogy hát ez nagyon jó, meg szép, hogy meglett ez a dráma, de hogy én így tönkre mentem, én így nem tudok élni, ez így borzasztó, tönkretett engem. Mire a Radnóti Zsuzsa azt mondta, hogy máshogy meg se éri drámát írni, édesem. Hát mondtam, szuper, de továbbra se tudok élni. De hogy aztán ennek így idő kellett, mire megtaláltam a helyét, hogy igen, van egy ilyen énem is, de nem az, ami uralkodik, vagy nem az, ami intenzíven jelen van. Tehát, hogy mindannyiunkból egyébként ki lehetne hozni valószínűleg az állatot, vannak olyan feltételek, amikor ez kijön, van, akinek akkor se jön ki. A fene tudja. De hogy agresszió mindannyiunkban van, ez normális. Csak hogy mire használjuk. Tehát, hogy egy karakterépítésre, vagy sem. Ugyanígy, amikor szerepverseket írok a különböző versekben, azok is valahol mind én vagyok, és mind nem én vagyok. Mások történetei is benne tudnak lenni nyomokban. Általában nem valakinek a megtörtént történetét írom le. Nagyon sokszor a félelmeimet építem bele. Tehát, hogy én pont az az ember vagyok, aki ijeszgeti magát a saját fantáziájával. Olvastam egy könyvet, hogy 60-as években hogyan képezték ki az űrhajósokat, és akkor például ezt is vizsgálták, hogy a fantáziájukkal ijeszgetik magukat, vagy ilyen kíváncsi válnak. Mert hogyha ott lesznek a Holdon, és látnak egy árnyat, attól hisztérikus rohamot kapnak és megijednek, vagy pedig kíváncsian oda mennek, hogy felfedezzék, mi az. Én nagyon csapnivaló űrhajós lennék, mert hogy én általában ijeszgetem magam a különböző elképzeléseimmel, és szoktak is ilyen félelmetes ötleteim lenni, amiket így jól végig gondolok, aztán csak rettegek, hogy így féltem magam, vagy így örülök, hogy de jó, hogy ez mégsem történt meg. Ezeket is felszoktam használni különböző helyzetek, szituációk megteremtésében egy-egy versben. Tehát, hogy ez így igazából nagyon sok mindenből gyúródik össze egy adott pillanatban. Nem feltétlenül tudatosan, hogy hú, na ez egy jó félelem volt, akkor beleírjuk, mert ez milyen jó.
Csak valahogy így, nem tudom, ezt úgy kell elképzelni, mint hogyha lenne egy ilyen, de gyógyszertár, egy ilyen tárház, ahol így tartok félelmeket, tartok szorongásokat, tartok bánatokat, örömöket, különböző érzelmeket, és úgy le lehet őket kapni a polcról. Meg lehet nézni, össze lehet vegyíteni valami másikkal, kicsit így összemixeli az ember, akkor valami más lesz belőle, de hogy így felhasználható ez különböző szövegeknél. Nem mindig tudatosan kapom le a polcról, de aztán lehet, hogy tudatosabban keverem össze, vagy nagyon sokszor igazából az ember szerintem úgy nyersanyagként létrehoz egy szöveget, és akkor csak a javítás alatt döbben rá, hogy ez mennyire konstruált, mennyire nem konstruált, mennyire ösztönös, mennyire nem, mennyire szervezett, mennyire nem. Az egyik podcastben említed egyébként, hogy Radnóti Zsuzsa ő annyira jó mentor volt, hogy segített így megtalálni azokat a formai megoldásokat is, amelyek pont jók voltak. És ez így elgondolkoztatott, mert azt ott is említetted, hogy ez tönkretett téged, de most már jobban értem, ahogy most így elmesélted. De hogy azon gondolkoztam, tudod, hogy lehet, hogy az alkotó találja meg a megfelelő formát, az segít még egyre mélyebbre és mélyebbre menni, és magából is kihozni valamit. Nem lehet, hogy ez a kettő így egymást építgeti? Biztos vagyok benne, hogy egymást építgeti. Szerintem nekem az egy nagyon nagy segítsége az írásban, hogy jóba vagyok saját magammal, hogy igazából úgy kíváncsi vagyok minden érzelmemre, hogy az honnan eredhet, miből jöhet. Nagyon szeretem analizálni, hogy mit érzek, miért érzem. Engem nagyon izgatnak az érzelmek, nagyon érdekelnek az érzelmek, másoké is, talán azért lettem pszichológus. De hogy így nagyon sok mindent ráhagyok a tudatalattimra, hogy majd ő megoldja. Tehát, hogy szerintem nagyon sokban tud segíteni egy szerzőnek az, hogyha jóban van egyébként önmagával. Ha tud bízni azokban a részeiben is, amit nem tud kontrollálni. Ha rá tudjuk hagyni az ösztöneinkre, hogy kicsit működjenek. Intézze el a tudatalattig, majd ott összeáll, akkor kiköpi nekünk, és akkor tudunk vele valamit kezdeni. De hogy így kell, hogy legyen egyfajta ilyen harmónia, pont ebben a helyzetben ez segíti elő azt a működést, amitől én bátrabban tudok hozzányúlni egy rossz emlékhez akár. Vagy hogy bátrabban tudom ráhagyni a tudatalattimra, hogy majd ő összehozza, aztán én megírom. Vagy hát együtt megírjuk, mert az is én vagyok, csak nem tudom kontrollálni, vagy nem tudom gombnyomásra beindítani. Egyébként nekem nagyon tetszik a verseidben, hogy lehet látni tényleg egy ilyen fejlődési folyamatot, ahogy egyre jobban kialakul egy testpoétika, hogy egészen különleges, ahogy a pszichés működések formálják a testet, annak működéseit, és ezáltal még a külvilágot is, tehát a külvilág befogadását is, mivel ugye a test az, ami meghatározza a befogadást, és az meg a psziché. És most említetted, hogy téged érdekel az is, hogy önmagadat is analizáld, mi történik veled, hogy amikor mondjuk ilyen nyelvi rendszereket fölépítesz a versekben, akkor a költői részed és a pszichológus mennyire játszik egybe? Tehát a pszichológiai tudás, meg ugye nyilván a nyelvi konstrukcióknak a kialakítás, így mennyire ér össze nálad? Nem gondolkodok ezen olyan sokat igazság szerint, tehát hogy én nagyon sokszor nem tudom, hogy hallom, hogy jó-e vagy nem. És erre hagyatkozok. Tehát, hogy hallom, hogy hol van hiba. Nagyon sokszor kell elolvassak egy szöveget, hogy annyira elmerüljek benne, hogy például ilyesmiket előhozzak, hogy ez pszichológiailag oké-e, vagy hogy így, az inkább drámában szoktam, ez karakterépítésnél, hogy konzisztense így a személyiség, ahogy megírtam. De hogy verseknél ez valahogy szerintem ösztönszerűbb, és nem is figyelhető ez meg annyira pszichológusi szemmel, vagy hát nem arra írom, hogy ez így tanulmányként megállja a helyét, sokkal inkább, hogy az olvasónak legyen trigger, ami előhoz valamit, amivel aztán ő tud valamit kezdeni, vagy csak átérzés. Lehet, hogy pont az, hogy átérzi, az fog neki segíteni. De hogy nem igazán szoktam ennyire szakmai lenni, vagy ennyire rendes ember lenni, aki így leül, és ezt így komolyabban átgondolja. Én sokszor csak így a fülemre hagyatkozok, hogy hallom, hogy ott valami nem stimmel, és akkor ezt át kell írni, hallom, hogy ott valami nem jó. Ez egy kicsit félelmetes is néha, hogy én ezt honnan hallom, de hogy így nem tudom, az egésznek az alakjából lehet hallani, hogy ott úgy helyén van minden, vagy nincs helyén. Csak hogy nagyon érdekes, ahogy így kialakulnak ezek a rendszerek, hogy így minden egyben van, minden összefügg mindennel, és hogy végül is, mint hogyha egy ilyen lelki állapot lenne az, ami a mintázatot adja ehhez az egész nyelvi rendszerhez, és ez engem most azért is ragadott meg, mert egyébként az ihletet is ilyennek írják le sokan,
hogy az ihletben is van egy mintázat, mint hogyha lenne egy ilyen mag, amiben már a növénynek a DNS-e így bele van oltva. Tehát mintha benne lenne már egy képlet, amivé majd válik, és mint hogyha nálad lennének különböző lelki állapotok, amik a magok, és hogy ebből a magból egy ilyen nyelvi növény kinő, és az ihlet is ilyen, egy ilyen rendszer. És hogy te így látsz egyébként ilyen hasonlóságokat? Tehát így az ihlet állapot, meg így a pszichés állapotnak a rögzítése között? Egyébként igen, vagy hogy hát így szerintem nagyon múlik ez azon is, hogy mennyire szereti az ember a maga karaktereit. Hogyha szerepverseket írok, akkor én nagyon szeretem ezeket a karaktereket, mikor rosszak is. De hogy így nagyon-nagyon velük élek, velük lélegzek, nagyon sokat gondolkodok ezeken az embereken. Tehát a halott nőket nagyon nehéz volt letenni, mert annyit gondolkodtam azon az 5 nő, meg a körülöttük lévő embereken, így nagyon hiányoztak, és így nagyon, nagyon nehezen engedtem el őket, mert valahogy úgy átítatja a napjaimat, tehát, hogy kicsit-kicsit mindig eszembe jutnak. Akiknek a nevében most is ugye írtam ezeket a szerepverseket, velük rengeteget gondolkodtam rajtuk. Rengetegszer képzeltem el, hogy ők milyenek, vagy én mit csinálnék a helyükbe, félig belőlem vannak, félig a fantáziámból, félig hallott történetekből, tehát, hogy valahogy így össze vagyok velük gyúrva. Van egy nagyon kedves művész, számomra kedves művész, aki mindig olyan érdekes dolgokat mond, akár az inspirációról, akár az ihletről, akár arról, hogy hogyan működik, vagy honnan jönnek ezek az ötletek. Ez a Red Hot Chili Peppers gitárosa, a John Frusciante, aki nagyon érdekes dolgokat mond arról például, hogy ő szerintem nem ő szerzi a zenét, egyszerűen csak mint egy valahonnan befogja ezeket a dallamokat, valahonnan ő ezt így úgy érzi, hogy ez valahol máshol születik meg, ami nem hozzáférhető számunkra, és amennyire például a természet megnyilvánulása az, hogy hoz egy virágot a fa, vagy kinő egy virág a földből, ugyanúgy az ember maga megnyilvánulása annak az erőnek, ami létrehozta ezt a világot, és hogy amit az ember létrehoz, az igazából szintén ennek az erőnek a megnyilvánulása, hogy így nem feltétlenül az ember hozza ezeket létre, hanem valamit kiszűr. És sokszor érzem én is így, hogy olyan, mintha így öntene belém mindent az élet, és nekem így le kéne szűrni, de ez egy ilyen jó fáradt olaj anyagnak tudom elképzelni, vagy hogy így nem tudom, annyi minden rossz történik velünk életünk folyamán, annyira szépen is lehetne élni. Annyi mindent lehetne élvezni, de nagyon-nagyon sok minden történik, ami elkeseríti az embert, vagy úgy elvesz belőlünk. Nem feltétlenül kapunk vissza hozzá muníciót, hogyha mi nem termeljük ki magunknak. És hogy igazából ez a szűrés lényegében pont ez, hogy mindaz a rossz, amit megkapunk az élettől, azt, hogyha átszűrjük magunkon, akkor ezt például már egy tisztább változatban tudjuk továbbadni, amit lehet, hogy más könnyebben tud akkor megszűrni, könnyebben tud elsajátítani, könnyebben tudja beleépíteni az életébe, vagy meg tudja érteni, hogy mi maradt fönn az ő szűrőjén. Úgyhogy hiszek én ilyen magvakban teljes mértékben, reménykedem benne mindig, hogy pont annyit kapunk, amennyit még elbírjunk viselni. De hogy kicsit ilyennek képzelem én is ezt, hogy bizony van egy mintázat, csak nem feltétlenül tudjuk ezt meglátni. Vagy hogy ezek olyasmik, amik úgy szerintem emberi szemnek ilyen zárt dolgok, hogy vagy nincs elég képességünk hozzá, vagy nincs elég érzékenységünk hozzá, hogy meglássuk azt, ahogy összekapcsolódik minden. Egyébként én is nagyon hiszek ebben, hogy így minden mindennel valahogy össze kell, hogy függjön, és hogy az emberek egymással össze kell, hogy függjenek. Vagy hogy így egymagában egy ember úgysem fog túl sokra jutni, tehát hogy nem is az a lényeg, hogy egy valaki kiemelkedjen, hanem hogy akinek kevesebb van, az adjon annak, vagy kapjon attól, akinek több van, annak legyen az normális, hogy tud adni, akár tudást, akár szeretetet. De hogy így ez igazából, én úgy tudom elképzelni ezt az egész életet, vagy az életnek az értelmét, mint ahogy a sejtjeink vannak, hogy ott is minden sejt valahogy összefügg egy kicsit a másikkal, az egyik hordja az oxigént, a másik, nem tudom én, bekebelezi a baktériumokat, de hogy van egy ilyen furcsa egyensúly, amit még mi sem értünk. Tehát, hogy ezt az anatómia tanárunk is mondta annak idején, élettan anatómia tanárunk, hogy olyan valószerűtlen az, ahogy a testünk egyben marad. Tehát, hogy miért nem hullik szét, arra még nem jöttek rá. Mert hogy így lényegében annyira furcsa ez az egyensúly, ami bennünket összetart, hogy egy pillanat alatt darabjainkra eshetnénk egyébként. Mégis valami összetartja. Kicsit ilyennek tartom az életet, a világot is, akár a művészetet is, hogy van valami furcsa kohézió, ami egyben tartja ezt a sok mindent, vagy ami löki arra az útra az embert, hogy valamit úgy meg tudjon fogalmazni, vagy ki tudjon rajzolni.
vagy az ő munkája által meg tudja nyilvánulni, esetleg pont ez az erő, ami létrehozott bennünket, ami általunk nyilvánul meg. Ez nekem nagyon tetszik ez a gondolat. Most, amit mondtál, tényleg ez nagyon érdekes, nagyon illusztratív példa, ez a sejteknek az együttműködése, és hogy végülis ez az, ami az életet végülis fenntartja, ez a fajta rendszer, és ugyanúgy a műalkotásban is a hatás, az ihletet, ez a fajta összekapcsolódás az, ami létrehozza, hogyha megtaláljuk tényleg ezt a fajta rendszert a nyelvben, akkor tudunk olyan hatást elérni, ami a befogadóban is tényleg elindít valamit, vagy akár egy traumafeldolgozást, vagy egy esztétikai élményt kivált. Igen, alkotóként szerintem fontos az, hogy már csak olyasmihez nyúljunk, ami meg van bennünk dolgozva. Valahol nekem felelősséget kell vállalni az olvasóért is, tehát hogy nem abba akarom belerángatni az olvasókat, hogy én éppen most szenvedek, mert hogy az nem művészet, annak nincs művészeti értéke. Azt szerintem nem feltétlenül kell befogadni. Nekem ezért furcsa ez például, hogy kiadták József Attilának a Szabad Ötletek jegyzékét. Nem feltétlenül egészséges dolog ez. Másrészt szerintem nagyon etikátlan, nagyon rossz dolog ebbe így belelátni. Ez így szakmaiatlan is volt. Rettentően meg szegény páciens. Tehát, hogy ez nagyon nem fair a világ részéről, de nem feltétlenül jó ez. Tehát, hogy nem feltétlenül kell ezt nem pszichológusoknak olvasni. Lehet, hogy van egy művészi vonás benne, mert hogy mégiscsak egy művész írta, de úgy nekem az ilyesmi az félelmetes. Tehát, hogy kell felelősséget vállalnunk, igen, az olvasóért, hogy amiről én beszélek, azt én már átéltem. Az már bennem helyre van rakva, pont ez az ígéret ahhoz, hogy te is helyre fogod tudni rakni. Lehet ezt helyre lakni. Van utána még élet, lehet tovább menni. Egyébként nagyon örülök, hogy elküldted nekem a legújabb alkotásodat, a jeget. Még ilyen hülye címei vannak. Mert nekem ez tényleg egy olyan különleges élmény, hogy úgy vagy itt, hogy tudom azt, hogy neked már elkészült az eddigi életműved csúcs teljesítménye. Most azért mondom ezt, csak hogyha már ilyen rendszerekről, összefüggésekről beszélgettünk, mert hogy végigolvastam az eddigi egész életművedet, így tényleg lehet látni, hogy ahogy haladsz előre, mi az, amit megtartasz, mi az, amit tovább fejlesztesz, és ebben az új epikus lírai művedben minden összegződik, ami az érdemére szolgál az eddigi könyveidnek. Most olyanokra gondolok, mint hogy ugye itt a lírai hang az egy ilyen, tényleg egy ilyen epikusabb hangvételt kap azáltal, hogy a cselekmény dominánsabb lesz, mégis azok a poétikai jellemzők megmaradnak, amik nagyon értékesek voltak az eddigi verseidben is. Például ez a testpoétika, amit mondtam, hogy tényleg, hogy a psziché az, ami a testet kialakítja, a mozgásokat, mechanizmusokat és a külsőt is. Viszont ez a fajta forma, ez a fajta epikusabb jellegű forma lehetőséget ad arra is, hogy a drámai tudásodat belevidd. Tehát ugye, amit a drámai írás során szereztél. De ami igazán különleges így ebben, hogyha már így a psziché meg drámai síkokat nézzük, vagy működésmódokat, akkor az, hogy itt a lelkeknek a párbeszéde jön létre ebben a drámaiságban. Ahogy a psziché kifejeződik ebben a poétikai nyelvben. És közben meg ugye végig megtartod tehát megint előhozod ezt a traumafeldolgozást, hogy egy 100 évet ölelsz fel, és a háborúkat jeleníted meg, hogy élik meg az emberek, de különböző korosztályú emberek, hogy hogyan csapódnak le ezek a traumák, hogyan hordozzák magukban őket, hogy hogyan hordozza magában az is a traumát, aki például egy megerőszakolásból született gyermek, hogy nyilván úgy nem volt úgy jelen abban, tehát nem ő élte meg ezt a fajta traumát, mégis az anyján keresztül valahogy beivódik az életébe. És amit kérdezni szerettem volna, ami nekem feltűnt ebben a kötetben, hogy a szívnek egész domináns szerepe lesz, hogy ilyen, mint egy centrális szerepe lenne, és elég különböző módokon jelenik meg, ahogy a psziché ugye megtestesül, hogy miért pont a szív volt az, amit így most kiemeltél, mert azért ennek elég nagy hagyománya van, hogyha így visszatekintünk több 100 évre visszamenőleg. Hát ezt a tudatalattim csinálta. Nem vállalok felelősséget.
igazából ez így adódott. Nagyon sok mindent utólag vettem észre, hogy mennyire szépen egybecseng. Nem kronológikus sorrendben írtam a verseket, tehát hogy voltak részek, amik így, nem tudom én, a 20-as évek után játszódnak, azokat nagyjából egyben írtam, de azok nagyjából a nagymamámnak a történetei, kicsit átalakítva, tehát, hogy azok úgy egyben megvoltak a fejemben, azt csak így ki kellett színezni, vagy kicsit át kellett alakítani, hogy érdekesebb legyen, vagy hogy pont azt tudjam vele elmondani, amit akarnék. De hogy nagyon sok mindenről utólag fedeztem fel, hogy például kapcsolódik. Nagyon azt szerettem volna, hogy kirajzolódjanak mintázatok, én nagyon szeretek rendszerekben gondolkodni, pszichológiában is így a rendszerszemlélet az, ami a leginkább közel áll hozzám, tehát, hogy nem egy egyént nézünk, hanem az őt körülvevő különböző rendszereket, a család, mint rendszer, akár nem tudom én, a társadalom, mint rendszer, egy ország, mint rendszer. És hogy az a rendszer mit enged, mit nem enged, vagy hogyan szabályoz bennünket, hogyan nevel bennünket, hogyan hat ki egyáltalán a személyiségfejlődésünkre. Nekem nagyon fontos volt az, hogy kirajzolódjon egy transzgenerációs trauma átadás. Nekem ez is később jutott eszembe, nem akkor, amikor bombáztak, hogy amikor bombázás volt, akkor anyám meg a nagymamám összeveszett, hogy most lemenjünk a pincébe, vagy nem menjünk le a pincébe. A nagymamám még ugye a második világháborús bombázásokat átélte, és ő úgy gondolta, hogy szőnyegbombázás lesz, ahol látnak fényt, akkor tényleg bombát fognak oda dobni. Anyukám nézte a BBC-t, és mondta, hogy ő látja, hogy jobban látnak éjszaka egyébként a repülőben a pilóták, mint nappal, mert hogy annyira szuper teljesítményű radaraik vannak, meg annyira fejlett ez a technika már. Tehát, hogy ez amikor gyerek vagy, és így két felnőtt veszekszik, hogy nem megyünk le a pincébe, de lemegyünk a pincébe, közben itt így szól a sziréna, és úgy be vagy tolva, mert hogy még így az eleje van a bombázásodnak, és nem szoktad meg, akkor ez ilyen borzasztó, de valahol ebben a pillanatban így átadódott a nagymamámnak ez a tudása, hogy hogyan kell menekülni, és hogy kell menekülni. És később, ahogy ezen a szituáción gondoltam végig azt, hogy ő azzal, hogy mesélte a saját életét, mennyi minden tapasztalatot át akart adni, ami majd engem segíteni fog a túlélésben. Ami engem igazából néha nehezít a túlélésben. Tehát, hogy kicsit cipelem az ő félelmeit, az ő traumáit, azokat is, amiket nem mondott el, amiket én magamtól próbálok kitalálni, hogy vajon ott mi lehet a háttérben, vagy egy-egy viselkedése mögött milyen mozgató rugó lehetett. És hogy így igazából ennek is van egyfajta rendszere. Én ezt a rendszert szerettem volna leginkább megjeleníteni ezekben a szövegekben, amit ugye a legjobban ismétlésekkel lehet előhozni, vagy hasonló helyzetekkel, hasonló nevekkel, hasonló érzelmek megjelenítésével. Tehát ott is vannak, akik nem rokonok, de ugyanazt érzik, mivel mind a ketten katonák. Vagy nem egymáshoz tartozó, vagy egymásról nem tudó emberek ugyanazt érzik. Én így bele akartam vinni egy kis mágikus realizmust, hogy így, nem tudom, pont attól lesz izgalmas, hogy nem annyira valódi, vagy kell egy kis ilyen mágia belé, hogy úgy tudjunk pihenni a sok szomorúságtól. De hogy így pont ezek a rendszerek által tud szerintem vagy a rendszerek visszakövetése, mintázatok visszakövetése az, ami tud változtatni az életünkön. Egyszer jártam ilyen családterápiás önismereti csoportban, nagyon nem szeretem a csoportokat, de ez nagyon-nagyon jó volt, és ott például, hogy fel kellett rajzoljuk ugye a családfánkat, és akkor elmesélni mindent, amit tudunk a felmenőinkről. Az alapján milyen mintázatok rajzolódnak ki egy családban. Mik azok a dolgok, amik ismétlődnek. Tehát, hogy igazából így nem biztos, hogyha egy író életében folyamatosan ismétlődnek ugyanazok a dolgok, vagy egy költő életében az összes versben kicsit ismétlődnek ezek a dolgok. Egy kötetben ismétlődésre szerintem jó, tehát, hogy de keresni kell mindig az új mintázatokat. Lehet, hogy így igazából az ihletben is mindig kell keresni az új mintázatokat, mert szerintem az ihlet maga is változik velünk, vagy a hozzávaló viszonyunk változik, a felhasználása változik, hogy hívjuk elő, az változik. Még ami számomra különleges volt a kötetedben, és ez így megint ide kapcsolódik, tehát az alkotói folyamatodhoz, a traumafeldolgozáshoz, hogy a nyelvet azt úgy jeleníted meg, minthogyha nem tudna ebbe a rendszerbe beilleszkedni. Most például itt az idegen nyelvtanulásról, amikor a kötet elején szó van, de egyébként már
a Háttal a napnak kötetben is megjelent ez, hogy a nyelv az valami olyan, ami a testnek a rendszerében nem tud beilleszkedni. Tehát az új kötetedben például azt írod, hogy a nyelv az így a fogak között kifolyik a szájból, mint hogyha tényleg egy olyan anyag lenne, amit így a rendszer így kidob magából, vagy nem enged beszivárogni. És ezen gondolkoztam, hogyha tényleg a verseid mondjuk egy ilyen lelki működésre épülnek fel, hogy tényleg, ahogy mondtam, hogy a lélek határozza meg a testnek a rendszerét, meg a külvilág rendszerét, akkor vajon a nyelv és a lélek között hol van az a kapcsolódási lehetőség, amikor a lélek a nyelvbe át tud szivárogni, vagy a nyelv a lélekbe és a testbe be tud menni. Tehát, hogy ez milyen lehetőség van rá szerinted, hogyha most mondjuk így költőként akár, vagy bármilyen helyzetben, egy idegen nyelvtanulásakor, vagy az anyanyelvben vannak ott is ilyen furcsa tapasztalatok, hogy valamilyen idegenként hat számunkra, hogy ilyenkor mi történik? Hát ez érdekes kérdés egyébként így. Szerintem nagyon érdekes az is, hogy egy-egy nyelven hogyan tudunk megnyilvánulni. Én nagyon sokszor nem tudom átlátni, hogy mi is igazából a problémám, vagy hogy így nem tudom átlátni az adott helyzetet, akkor szoktam róla szerbül gondolkodni, vagy írni, vagy valakinek szerbül elmondani, hogy kevesebb szavam van szerbül, és nem tudom annyira elkomplikálni. Tehát, hogy sokkal célra törőbben kell, hogy fogalmazzak abból a kevés szóból, amit ismerek. Ezáltal átláthatóbbá válik az életem. Tehát én ezt nagyon szeretem csinálni, vagy úgy angolul, ott sincs elég szavam. Ha idegen nyelven mondom el, hogy igazából mit érzek, akkor egyszerűen nekem is olyan világossá válik, hogy ez a problémám. Magyarul hajlamos vagyok nagyon elkomplikálni. Úgyhogy ez igazából ilyen, szerintem nagyon pozitív is tud lenni, ha tudjuk, mire használjuk. A könyvben igazából a nyelvvel ugye játszok, hogy mint a szerb nyelv, vagy hogy hát maga az izom, hogy melyik folyik ki, hogyan folyik ki, ez szerintem ilyen határon túli többnyelvűségben felnőtt emberek mind ugyanezt érzik, hogy ez meg kéne tanulni, nem tudjuk, ez rossz ez a nyelv, nem is akarjuk megtanulni, de hát azért milyen jó, ha tudjuk. Az azért egy önbizalmat ad, egy kulcsot ad a problémák megoldásához. Tehát, hogy nekem inkább a nyelv nem a lélekkel függ össze, hanem az önbizalommal. Tehát, hogy pont ez, hogy végre megtanultam a nyelvet, és el tudok menni egyedül személyigazolványt csináltatni, és nem kell féljek. Vagy el tudok menni, és az orvosnak el tudom mondani végre, hogy mi a bajom, nem kell hozzá segítség. Nagyon tud bennünket debilizálni, vagy nagyon tud bennünket butának feltüntetni az, hogyha egy környezetben olyan nyelvet használnak, amit nem tudunk pontosan használni, vagy félünk használni, félünk a hibázástól. És ez úgy rombolja az önbizalmunkat. Úgy tűnünk, mintha butábbak lennénk, mint amilyen okosak vagyunk. Tehát, hogy tanulmányok bizonyítják, hogy kicsit úgy viselkedünk, mint a csökkenne az IQ-nk. Hogyha egy olyan idegen nyelven kell élnünk, vagy funkcionálnunk, amit nem ismerünk eléggé. Aztán megtanuljuk a nyelvet, akkor ez helyreáll. Tehát, hogy akkor ugyanígy az én képünk is helyreáll, az önbizalmunk is helyreáll, és nem fogunk butábbnak látszani, vagy nem fogunk úgy viselkedni, mint akik kevésbé kompetensek. De hogy így a nyelv például nagy gátja tud lenni egyébként az életünknek. Úgyhogy nekem ez inkább ezzel függ össze, hogy mennyire vagyok én magabiztos, mennyire tudok én otthon lenni bármilyen világban. Úgyhogy a világ bármelyik pontján. Most erről az jutott eszembe, hogy ahogy beszélsz erről, hogy a nyelv meghatározza az én képünket, és az énünket, a megszólalásunkat, hogy amikor például írsz egy verset, és akármennyire is mondjuk a saját magadból, a saját lelkedből emeled ki a tapasztalatokat, ahogy a nyelvbe bekerül, az úgy válik le, hogy végül is már a nyelv határozza meg, a reflexió határozza meg, és az úgy nem biztos, hogy egyenlő veled, nem? Tehát erről lehet szó, most így, hogy elgondolkoztattál. Ezen nem gondolkodtam. Nekem mindig a nyelv inkább egy eszköz volt, tehát hogy az eszköz, amit a legjobban tudok használni. Hogyha az agyag lenne, az akkor lehet, hogy agyagoznék. De valahogy ahhoz nem vagyok elég ügyes. Nekem a nyelv az, amit így nagyon ismerek, vagy nagyon szeretek. Nem is az, hogy ismerek, inkább az, hogy szeretek. Az valahogy olyan testhez álló. De hogy te mennyire azonosítod magaddal a verseidet? Hát egy ideig nagyon. De aztán azt el kell engedni. Mi az oka ennek? Mondjuk, hogy válik le a szöveg? Nem nehezen. El kell engedjük őket, mint gyermekeinket. De hogy így, amikor az ember nagyon benne van az írásban, akkor én nagyon sokszor érzem azt, hogy én magam vagyok ez a vers, vagy hogy így együtt lélegzünk, együtt dobogunk. Tényleg, mint amikor az ember hordja ki a gyermekét. És hogy így együtt vagyunk, együtt lélegzünk, és aztán nagyon rossz, de el kell engedni, hogy így vége van ennek a közösségi létnek, és hogy így meg kell, hogy szülessen, le kell tenni, pont
amiatt is például, hogyha kritikát kapunk, akkor azt tudjuk, hogy az a termékre vonatkozik, az alkotásra vonatkozik, nem a lelkünkre, vagy nem a személyiségünkre, nem bennünket bántanak, hanem lehet, hogy csak a teljesítményünkkel van gond. Ugyanígy a dicsérettel is tisztába kell lenni, hogy nem én vagyok jó arc, mert ilyen jó verseket írok, hanem hogy ügyesen tudom ezt csinálni, hogy én nem feltétlenül vagyok jó ember, vagy kedves ember. De hogy így tényleg kicsit olyan, mint hogyha a gyerekeinkről lenne szó, hogy együtt szüljük őket, együtt lélegzünk, együtt vagyunk, táplálom őket, alakítgatom őket, aztán a maguk útjára kell őket engedni. Tehát, hogy így kell, hogy legyen vége ennek a folyamatnak, mert azt hiszem, hogy nagyon szétesnénk, hogyha folyton szövegekként léteznénk, vagy a szövegek élnének belőlünk. Kell, hogy legyen egy születési pont, amikor, vagy nem is születés, inkább köldögzsinór elvágás, hogy na most már így olyan álljon egyedül. Furcsa is kicsit. Én ezért nem szeretem visszaolvasni a régi verseimet, mert olyan csalfa gyermekek, akik már nélkülem léteznek, és hogy így olyan furcsa visszagondolni, hogy volt időszak, amikor így ezekkel a mondatokkal telt az egész életem, vagy évek teltek ezek a mondatok között. Talán az, amikor valaki így reflektál a traumáira, lehet, hogy akkor az segít valamennyire leválasztani róla a traumákat, nem? Vagy te erről mit gondolsz? Nem tudom, én igazából soha nem az volt a lényeg, hogy traumákról írjak. Engem mindig az új könyvem is abból épült ki, hogy a békéről szerettem volna írni. Vagy hogy mennyire... Aztán írtál a traumákról. Igen, mert hogy így, nem tudom, a gyertya lángját is ugye a sötétben látjuk igen. meg, tehát hogy a békének is akkor tud megjelenni az az oldala, ami engem érdekelt, hogyha előtte megmutatom az olvasónak, hogy milyen háború volt előtte, tehát hogy ilyen nagyon nehéz kiválogatni, ki volt előbb a tyúk vagy a tojás, vagy mi volt előbb a tyúk vagy a tojás, a béke vagy a háború, de hogy egyik nem definiálható már szerintem a másik nélkül. És hogy a béke mennyire nem azt jelenti, hogy nincs háború. Vagy hogy így igen, gyakorlatilag nem lőnek, vagy nem végeznek éppen ki senkit, vagy nem kínoznak, ez se feltétlenül igaz, de hogy így nem elfogadott az utcán agyonlőni embereket, tehát hogy nem csak ennyiből áll, de hogy így az ember mi mindent hord magában, vagy próbál még helyre tenni a lelkében, amíg béke van, amit a háborúban raktak belé, csak nem akarta éppen, hogy belerakják, tehát hogy ezek ilyen kéretlen problémák, amikkel küzdeni kell, és nem feltétlenül tudunk gyorsan megküzdeni vele, nem feltétlenül tudunk megküzdeni vele, nem feltétlenül jó dolog az, hogy átadjuk a következő generációnak, hogy majd csak ők kezdenek vele valamit. Tehát, hogy így nem tudtam volna a háború nélkül beszélni a békéről, de hogy én nem traumákat akartam megjeleníteni, inkább az érdekelt, hogy mennyire relatív ez, hogy igen, béke van, de hogy nem tudjuk élni a békét, nem tudunk vele mit kezdeni. Amikor elindul már egy háborús folyamat, na akkor nagyon felértékelődik a béke. És hogy ez milyen furcsa, hogy miért van erre szükségünk újra és újra ott a Balkánon, hogy elkezdjük értékelni azt, amikor nincs baj. Ez pont az, amiről a legelején beszélgettünk, nem? Tehát, hogyha valaki megél egy traumát, akkor utána felértékelődik az életében sok minden. Igen. Végülis ezt is színre viszi, így a könyved. De hogy ez érdekes, amit mondasz, hogy akkor milyen, tehát így nehéz poetikailag mondjuk a jó dolgokat önmagukban megírni, vagy így jó dolgokat, amit pozitív kategóriába teszünk. Most tanítok az eltén, és egy lírás szemináriumot viszek, ahol azt tanítom a hallgatóknak, hogy hogyan kapcsolódjanak a szövegekkel, és hogyan mélyítsék még ezt a kapcsolatot, hogyan gondolkozzanak versekről. És pont most, képzeld el, felmerült a hallgatókban, hogy miért van az, hogy a költők ilyen negatívabb témákról szeretnek írni, de azt hiszem, erről pont te is beszéltél valahol, és akkor erre én se tudnék most választ adni, de 2019-ben még találkoztam Téreivel, mikor még élt, és az utolsó interjút én készítettem vele, az ihletről beszélgettünk egyébként, és valahogy így még utána beszélgettünk kicsit, és akkor ő mondta nekem, hogy Kosztolányi volt az utolsó, aki a boldogságról úgy tudott írni, hogy az poetikailag is elfogadható minőség. És hogy vajon miért lehet az, hogy a negatívabb tapasztalatokat sikeresebben ki tudják fejezni az alkotók? Te mit gondolsz? Boldogságot nem akarjuk értelmezni, ezt olyan jó érezni. Nem ülünk és gondolkodunk így elmerengve, de miért vagyok én boldog? Mi okozta ezt? Hogy jutottunk idáig? Tehát, hogy a boldogságot éli az ember.
nem akarja kianalizálni. Aki elkezdeni kianalizálni, lehet, hogy megszűnne. De hogy olyankor nincs szükségünk. Nem tudjuk körülírni könnyen a boldogságot, nem tudjuk könnyen definiálni. Pont ugyanolyan furcsa dolog, mint a szerelem vagy a halál, de hogy így a szerelemhez már például szokott szükségünk lenni támpontokra, mert nagyon nem értjük. A gyászhoz, halálhoz szükségünk van támpontokra, mert nem értjük. A traumákhoz szükségünk vannak különböző megfogalmazásokra, körülírásokra, mert azáltal tudunk megkönnyebbülni. Nem hiszem, hogy bárki meg akarna boldogságtól könnyebbülni, hogy most már annyit voltam boldog, most már fejezzük be, most már így nem, tehát hogy nem akarjuk visszafejteni. Lehet, hogy visszafejtjük, hogy azért vagyok boldog, mert ez és ez történt, de hogy azok miért történtek velünk, nem gondolkodunk ennyit. Azt jó élni. Amit nem jó élni, szerintem akkor van az ember, hogy így leül és elkezd olvasni róla, hogy de miért történik ez? Más mit kezdett ebben a helyzetben? Másnak mi volt a megoldása ebben a helyzetben? Mit érzett? Én mit érzek egyáltalán? A boldogság alatt megjelenő érzelmeink azok mind olyanok, amiket így jó érezni. A negatív érzelmek viszont, amik jelentkeznek egy bánat, vagy egy nagyon nehéz élethelyzet, vagy ne Isten trauma esetén, azokat szeretnénk definiálni, mert akkor visszakapnánk a kontrollt. Boldogságban nem akarunk kontrollt, ez így tök jó. Talán pont attól is tudunk boldogok lenni, hogy el tudjuk veszíteni egy kicsit a kontrollt, össze tudunk olvadni másokkal. Úgyhogy ezért szerintem nincs szüksége. Nem láttam még embert, aki olyan boldog volt, hogy leült, hogy utána nézzem a boldogságnak. Az szerintem egy logikusabb dolog, hogy nem értem, miért történik velem ez, és nem értem, hogy kéne kimásznom ebből, nem tudom, hogy kéne megküzdeni ezzel a helyzettel, és akkor elkezdem olvasni, hogy más mit csinált. Most így kezdem megfejteni, ahogy beszélsz erről, hogy miből szivároghat föl vajon az ihlet, hogy tényleg történik valami rossz, vagy egy rossz állapotba kerülök, és akkor elkezdek ezen gondolkozni. És az, ahogy ezt elkezdem így kibontogatni, és elkezdem meglátni mondjuk az ilyen összekapcsolódó dolgokat, maga ez a fajta gondolkodási struktúra az, ami hasonlít az ihlethez, ahol aztán elkezdek egy művet építgetni. Hogy mi, hogy függ össze, hogy épül fel egy ilyen teljességé, és én arra gondolok, hogy lehet, hogy ez kapcsolja be az ihletettséget. Ugyanúgy, mint amikor egy művet befogadunk, és ott is végül is az esztétikai élményt ezek a fajta összekapcsolódások. Kipukkant. Elfáradt. Történt még, de mindegy. Ezt hagyjuk benne. Látod, itt az ihlet hatása. Így kezdtem rájönni, mi az ihlet, és kiégett a lámpa. Nem úgy, mint a rajzfilmben, amikor így megjelenik egy égő az ember feje felett. Igen. Eszébe jutott egy ötlet, vagy egy megoldás. Itt pont az ellenkezője. Tehát amikor egy művet értelmezünk, akkor is ezek az összekapcsolódások azok, amik így kiváltják az ihletet, hogy működik valami, hogy van egy ilyen, mint amikor összerak valaki egy pisztolyt, és akkor meg lehet húzni, és akkor így eldurrán. Hát, hogy lesz egy ilyen aha élményünk, hogy emiatt van, hogy ebből alakult ki, hogy ennek ez az értelme. Igen. Szerintem ez is igazából az, amit keressünk általában könyvekben, művekben, hogy valaki mondja meg, hogy miért kell ezt így csinálni, miért kell ezen keresztül menni. Vagy legalább biztosan, hogy utána jó lesz. Igen. De nem tudom, hogy te ezt tapasztaltad, de már, hogy mondjuk a túl sok traumát fogyasztunk a műveken keresztül, akkor azért van egy határ, amikor már egészségtelenné válik. Például nekem volt egy szemináriumom az eltén, még mesterképzés alatt, az volt a címe, hogy test-trauma találkozások. Nagyon, nagyon jó szeminárium volt. Egyébként ez a 3 szópont a te legújabb kötetedre is passzolt, ez tökéletesen beillett volna egyébként abba a tematikába. De hogy hétről hétre nagyon megterhelő szövegeket kellett olvasni, és azzal párhuzamosan volt egy másik szemináriumom, amire szintén, de egész könyveket, egész regényeket kellett elolvasni, és egy idő után éreztem, hogy mintha itt az idegrendszerem fájna. És hogy utána kell egy kis pihenni, hogy az ember kitisztuljon valahogy, és újra tudjon olyan műveket befogadni, hogy van is egy ilyen átmeneti időszak, amikor nem bírsz olyanokat olvasni, hogy valahogy olyanokat keresel, ami ilyen pozitívabb tartalmúak, hogy így tudj regenerálódni. Igen, de ezért mennek a pszichológusok is időnként szabadságra, hogy mi egész nap ilyesmikkel foglalkozunk, tehát, hogy
én úgy nem tudok meghatódni azon, hogy valakinek túl sok az, amit írok, hát akkor olvassa lassan, vagy nem tudom én 2 évente egy oldalt belőle akár, vagy ne olvassa valami szebbet, tehát hogy nem is az a lényeg, hogy kiszolgáljon mindenkit az irodalom, inkább azért kell, hogy sokszínű legyen, hogy akárki akármit tudjon benne magának tanulni. De van egy ilyen túltelítődés, tehát hogy szakmailag is szoktam érezni, amikor így, nem tudom, régen, amikor iskolában dolgoztam, ott akkor mindig a június volt az, amikor így még mindig jöttek a szülők, én meg már így fél lábbal a nyári szünetben voltam, és csak így gondolkodtam, hogy de nekem se segít senki. Nekem miért nem segít egy pszichológus? Hát, hogy így elkezdett így lázadni bennem a szakember, hogy nekem is szükségem van segítségre, ne tőlem kérjenek segítséget, tehát, hogy kimerülünk, kiégünk. Nem lehet ezt a végtelenségig csinálni. Egyébként én se szoktam, ha hazamegyek, akkor ilyen, mivel traumás dolgokkal dolgozom, traumáról gondolkodom, hogy miről írjak, meg hogy az nem tudom én, hogy lehet abból irodalmat csinálni, vagy hogy az irodalom néha maga is tud traumatizálni. Ezért én esténként, amikor leülök olvasni, akkor az már így nagyon lightos kell, hogy legyen, tehát hogy nagyon sok képregényt olvasok, ahol mindig legyőzik a gonoszokat, az indiánok például, tehát hogy ilyen valami olyasmi, amihez nem kell már úgy bevonódnom, vagy nagyon szeretek ilyen, most olvastam a Fák titkos életét, és annyira megnyugtatott, hogy nem hal meg benne senki. Ott úgy van vagy. A fejed fölött. annyira megörültem, hogy nem történetek vannak benne, nem kell beleéljem magamat, hanem így elgondolkodtad, de hogy nem kell benne érzelmileg részt vennem. Vagy így megrendeltem még egy csomó könyvet ettől a szerzőtől, mert hogy így ez nekem nagyon bejön elalváshoz, így nem lehet már az, hogy a szabadidőmben is ezzel foglalkozzak. Én szoktam például, hogy háborús filmeket túltolni, nagyon szeretem a vietnámi filmeket, és amikor már elkezdek ilyen napalmokkal álmodni, akkor kell abba hagynom, tehát, hogy így már beszivárognak az álmaimba a veteránok, az már egy rossz állapot, és akkor úgy félre szoktam őket tenni. Tehát én mindig abból mérem le, hogyha már ezzel álmodok, akkor oké, akkor valami más kell csinálni, mert akkor már tényleg így túl átítatottam, akár egy témával, akár valamilyen érzelemmel, amivel foglalkozok. Tényleg, ahogy most beszélgettünk, azért itt elég sok negatív tapasztalat is így feljött a te életedben is, és hogy tényleg, hogy mások traumáival is sokat foglalkozol, és aztán még leülsz, és a saját verseidet is írod, ami szintén azért sok ilyen tartalmilag nehéz, súlyos témát dolgoz fel. De ehhez azért nagyon sok erő kell, és azért valljuk be, hogy sok ember nem lenne képes még a munkája után mondjuk leülni és megírni verses köteteket. Hogy te miből merítesz ennyi energiát traumában? Na hát igazából az írás ez nagyon feltölt. Tehát, hogy ez így, persze van, amikor kimerít, de általában inkább feltölt. Tehát, hogy én egész héten azt várom, hogy jöjjön a szombat, amikor van időm ezzel foglalkozni. Amikor nem veszem fel a telefon, minden programot lemondok. Általában ilyenkor szeretnének velem találkozni, tehát, hogy mindenki valahogy erre ráérez, hogy ne hagyjuk írni az Annát, és mindenki szombatra szeretne valamit beszervezni. Én ilyenkor pofátlanul lemondok mindent most már, mert hogy így ez az egy nap, amikor én pihenten tudok ezzel foglalkozni, és bele tudok merülni, tehát hogy nem kell azt figyelni, hogy na 8 óra, akkor nem tudom én mi történik, hanem akkor így végtelen, nem kell másnap korán kelni, nem kell mennem sehová. És hogy nekem ez így az egész héten ez segít, hogy jó, de mindjárt itt a szombat, és akkor mással se fogok foglalkozni, csak az adott versekkel, amiket most éppen javítok, vagy a készülő kötettel, amit most éppen szerkeztek. És hogy az így rengeteg energiát ad. A rávaló vágyakozás, a szombatra való várakozás rengeteg energiát ad. Egyébként a terápiában ugyanúgy sokszor nagyon jól kapok én is vissza energiát. Tehát az, ahogy látom, hogy valaki bontakozik ki, ahogy rálel a saját útjára, rádöbben arra, hogy hogyan tudnak kezelni bizonyos helyzeteket, az nekem egy olyan pozitív visszacsatolás, amitől én is persze, hogy elkezdem jól érezni magam. Tehát, hogy látom, hogy a kliens jobban van, a páciens gyógyul, onnantól kezdve az nekem is egy ilyen nagy energia. Úgyhogy igazából abból is egy csomó ember, abból is egy csomó emóciót, csomó töltést tud visszakapni az ember. Hogyha mondjuk megkérdezném most tőled, hogy mi az a legfontosabb, amit egy embernek tanácsolnál, aki mondjuk rossz érzéseket él át, hogy hogyan
hogyan forgassa ezeket át valami fajta produktív energiával, akkor mit mondanál neki, alapvetően mit csináljon, hogyha egy ilyen rossz helyzetbe kerül? Mert ne féljen segítséget kérni. Tehát, hogy nem attól ügyes valaki, hogy nem kér segítséget, és egyedül oldja meg lehet oldani egy problémát 50 év alatt is egyedül, de minek pazaroljuk erre az egész életünket. Tehát, hogy nem baj segítséget kérni, a fogunkat sem is szoktuk kihúzni, a vakbelünket sem szoktuk magunknak kioperálni. Nem feltétlenül csináljuk meg a cipőnket, vagy szereljük meg az autónkat. Nem kell mindenhez érteni, nem kell mindent kontrollálni. Néha tényleg így ez a legjobb, hogy segítséget kérünk, és akkor már van egy aduász a kezünkben, hogy tudjuk, merre induljunk vele. Hogy akkor végül is mindenkinek egyedi az esete, és a szakemberhez fordul, akkor a rossz helyzetekből is kihozhat valami nagyon pozitívat, hogy át tudja forgatni valamibe, miről most így beszélgettünk a legelején is, hogy valami olyat hoz létre aztán a krízis után, ami az életét sokkal jobbá teszi, mint hogyha nem élte volna át azt a krízist. Igen, de szerintem nem is az alkotás ebben a lényeg, mert persze alkotunk, persze ezzel létrehozunk valamit, de attól még érezhetjük rosszul magunkat a bőrünkbe. Tehát, hogy az elsődleges cél szerintem minden krízis, vagy minden trauma esetében az, hogy de mi érezzük utána magunkat jól, mi érezzük magunkat jól a bőrünkbe. Hogy aztán ezzel kezdünk valamit, nem kezdünk valamit, az már oly mindegy. De hogy így ez lenne a lényeg, hogy kijöjjünk belőle, és úgy jó legyen önmagunknak lenni, önmagunkkal lenni. Nagyon hálás vagyok, hogy eljöttél hozzám, és tényleg nagyon várom, hogy megjelenjen az új kötetet, és kíváncsi vagyok, hogy milyen vélemények születnek majd róla. Köszönöm a meghívást, nagyon jó volt itt lenni veled. Nektek is köszönöm, hogy megnéztétek, vagy meghallgattátok ezt a beszélgetést, remélem hasznos volt számotokra. Hogyha szeretnétek támogatni a Mi az Iklet podcastet, akkor megtehetitek azzal, hogy feliratkoztok a YouTube csatornára, vagy követitek Instagramon vagy Facebookon. Köszönöm, hogy itt voltatok!